Kedves nézőink, a műsorunk elején egy munkahely bemutatását ígértem önöknek. Itt ül a stúdióban, szeretettel köszöntöm Grunwald Imrét, a személyügyi vezetőjét az iCor Global Service Kft-nek. Jó estét kívánok! Valamint Kopf Andrást, a Caritas munkatársát, hogy a két cég, ha fogalmazzunk egy pillanatra így, hogyan találkozott, annak az egyszerű oka az, hogy az iCor elnyerte a Fogyatékos Barát Munkahely címet. Mit jelent ez a cím, és kitől vagy honnan nyerték el, vagy ki adományoz ilyen címet, hogyan lehet ilyenre egyáltalán pályázni? Röviden ezt vázoljuk, kérem szépen. Nagyon büszkék vagyunk. December 3-án, most szombaton nyertük el ezt az elismerést, de ez nem csak egy olyan dolog, hogy oda megyünk és akkor megkapjuk. Május óta ezen elég sokat dolgoztunk, hogy ezt az elismerést megkapjuk. Több eleme volt a felkészülésnek, de igazából egy kicsit visszamennék. Angliából indult ez a lehetőség, körülbelül 20 évvel ezelőtt kezdtek cégek jelentkezni arra, hogy szeretnének valamit tenni a megváltozott munkaképességű emberekért. Jelenleg világszerte most már 4700 ilyen díjat osztottak ki. Magyarországon 2010 óta lehet pályázni fogyatékosságbarát munkahely elismerésre, és az iCornál úgy gondoltuk idén májusban, hogy szeretnénk ezt a lehetőséget mi is megpróbálni. Szerencsére nekem már volt tapasztalatom, nem ez az első cégem, ahol tudtam ebben segíteni. Ez ahogy az elején említettem, ez egy hosszú folyamat. Az első lépés mindig az, hogy beszélgessünk egy kicsit, hogy mit is jelent tulajdonképpen fogyatékosnak, vagy megváltozott munkaképességűnek lenni. Ezt úgy hívják szaknyelven, hogy érzékenyítő tréning. Kezdjük a felsővezetőkkel, és utána a vezetőkkel, aztán a kollégáknak is beszélünk egy kicsit róla. Ugye az ember, amit nem ismer, jobban fél tőle. Igen. Ez az első reakció, az biztos. Így van, hogy hogyan kell reagálni. Igen, hogy ilyen reakciók jöttek az elején, hogy jó, hogyha felveszünk egy siketember, ő honnan fogja tudni, hogy tűz van. És mondtam, hogy a siketember nem buta ember, megütögetjük a vállát, és mondjuk neki, hogy tűz van, és hogy fáradjon ki. Tehát minden probléma megoldható. Úgyhogy végigvittük ezt az érzékenyítő tréninget, és rögtön így a kollégák átváltoztak pozitívvá, és a saját maguk hozták a javaslatokat, hogy mit kéne átalakítani. Kiépítettünk pont erre a példára alapozva egy riasztórendszert, úgyhogy onnantól kezdve a termelési területen már nem csak hangjelzést adunk, hogyha tűz van, hanem fényjelzést is, ami könnyen lehetővé teszi az evakuációt a tűz esetén. De igazából ezt is csak azért, hogy a kollégákat megnyugtassuk. És a pályázat és ennek a lehetőségnek a célja nem az, hogy egyszerre tökéletesek legyünk és felkészüljünk fogyatékos emberek foglalkoztatására, hanem minden évben, ahogy ön is mondta az előbb, egy kicsivel többet tesz a cég azért, az iCor, hogy fogyatékos barátabb legyen. Jó pár dolgot tettünk, például átalakítottuk a szabályzatainkat. Hogyha valaki az iCorhoz jelentkezik, mint megváltozott munkaképességű, akkor egy nap extra szabadságnap jár, ami semmi jogszabály, semmi nem ér elő, hanem mi azt mondtuk, hogy erre tekintettel egy extra nap szabadságot adunk, de ezen felül átváltoztattuk a bónuszrendszerünket például, hogyha betegség, általában a kollégáink, hogyha sokat betegek, akkor nem kapnak bónuszt. Ez alól kivételek a megváltozott munkaképességűek. Úgyhogy ezzel is szeretnénk hozzánk csábítani minél több embert. A megváltozott munkaképességűeknek is meg kell ismerni bennünket, úgyhogy azért is örülök nagyon ennek a lehetőségnek, hogy itt beszélgethetünk erről. Azt azért bocsásson meg, hogy kérdezni szeretnék valamit, illetve hogy szögezzük le azt, hogy azért az nem az iCornak a jellegzetesség, hogy megváltozott munkaképességű embereket foglalkoztat, hanem ez más gyáraknál is van ilyen, más cégeknél is van ilyen, vagy erre lehetőség. Csak itt egy picit talán érzékenyebbek, vagy fontosabbnak tartják, vagy kicsit nagyobb energiát fektetnek arra, hogy minél kényelmesebb legyen nekik a munka. Így van, bármelyik cégnek lehetősége, sőt, igazából azt mondanám, hogy kötelessége, ugye? Fogyatékosat, hogy megváltozott munkaképességű embereket foglalkoztatni. Jogszabály írja elő, hogy a cég vagy adót fizet, vagy 5% erejéig megváltozott munkaképességűeket foglalkoztat,
És igazából itt jön be az András a képbe, hiszen a Caritasszal már elég régi az együttműködésünk, és a vezetők az Ájkorban mindig is nyitottak voltak arra, hogy ne az egyszerű utat, az adózást válasszák, hiszen fontos az, hogy a közösségünkbe, a munkavállalóink között ezt a színességet is megadjuk, hogy mindenféle emberek legyenek a munkatársaink között. Caritas hogyan tud ebben segíteni? A Caritas abban tud segíteni, hogy hosszú évekkel ezelőtt Utcaini Régvári Marietta, Caritas igazgatóasszonya megálmodta a Kríziskamra nevű projektet, aminek keretén belül ugye a nappali gondozásunk részeként, terápiaként van ez a lehetőség, hogy megváltozott munkaképességek dolgozhatnak. Minden kapcsolat, azt gondolom, valójában bizalmi kapcsolat is, és ott tudnám aláhúzni Imre szavait, hogy azért volt nagyon jó kezdettől fogva az Ájkorral együtt dolgozni, mert pici lépésekben, de abszolút a realitás talaján állva indult el. Tehát először ők kerestek meg minket különböző gyűjtésekkel. Majd a megfelelő pillanatban elkezdtünk együtt gondolkodni, és tényleg így indult együtt gondolkodni, hogy hogyan tudnánk ezt a lehetőséget úgy kihasználni, hogy valódi segítés legyen. Nem fogom soha elfelejteni, az Imre többször is kihangsúlyozta, hogy de én azt szeretném, hogy valóságos emberek legyenek, és találkozni szeretnék velük. És ez az, amit elmondhatom, más cégekkel is kapcsolatban vagyok, hogy az Ájkor esetében nagyon intenzív, szinte 2 havonta jönnek kollégák a gyárból, és találkoznak a kliensekkel. A közvetlen kapcsolattartóm egy olyan kolléganő, aki maga egészségügyi főiskolát végzett, és a HR személyzeti osztályon dolgozik, és az első perctől kezdve, hogy megszólította, a klienseknek hívjuk a gondozottainkat, a klienseiket, tudtam, hogy ez a hölgy ért a szenvedélybeteghez, ért a pszichiátriai beteghez. Tehát túl a szavakon azt tapasztaljuk segélyszervezetként és segítőként, hogy ugyanez a szellemiség él ebben a gyárban és ebben a cégben. És ez az, ahol viszont tudunk olyan élettörténeteket együtt gombolítani és együtt segíteni, én azt gondolom, hogy az igazi célja. Tehát nem elég csak az, hogy jó, nem veszik el azt a 8000 forintos plusz támogatást, mint ahogy egy olyan dolgozótól, aki egészséges. De azt is tudom mondani, hogy egy megfelelő türelemmel viseltetnek a gondozási kérdések iránt. Egy rövid példát, csak egy szenvedélybeteg, egy alkoholbeteg asszonnyal adott a problémája, egy hosszú tiszta időszak után ő sajnos visszaesett. És nem tudta tartani azokat a kereteket, hogy munkába járjon. Most ugye a törvényi feltételek miatt ilyenkor el kell köszönni, és az egzisztenciája veszélybe kerül. És ekkor le tudtam ülni az Imre személyzeti osztályba, és azt mondani, hogy csináljuk azt, hogy azt mondjuk a hölgynek, hogy abban az esetben hosszabbítunk, és csak 1 hónapot, ha elmegy terápiára. A hölgy ezt vállalta, és most fog visszatérni, és várja a hosszabbítása. Ezt nem lehet minden céggel megtenni. Tehát ez az a fajta plusz energia és plusz erőfordítás, amelyben én rendkívül hálás vagyok az Úristennek és az Ájkornak ebben a sorrendben, hogy egy ilyen partnert kaptunk magunk mellé. Hogyan dől az el, vagy hogyan lehet azt eldönteni, hogy ki lesz alkalmas arra, hogy munkába tudjon állni? Egyáltalán önkéntesként jelentkeznek, vagy önök szólítják meg hogyan fogalmazott a klienseket? Tehát hogyan dől el az, hogy kit érdemes foglalkoztatni, és kit lehet hosszú távon? Vagy ez ilyen szempontból, bizonyos szempontból egy kockázat? Én nem mondanám kockázatnak. Az első lépés az, amiért itt vagyunk, hogy felhívjuk a figyelmet, hogy van egy lehetőség erre. Úgyhogy szeretnénk mindent megtenni azért, hogy az új kollégáink, vagy leendő jövőbeli kollégáink megtaláljanak bennünket, és minden olyan kollégát, megváltozott munkaképességű embert, aki megszólít bennünket, szeretnénk meghívni egy interjúra. Ebben egyébként Andrásék is sokat segítenek, hogy bemutatnak bennünket, de most, hogyha bárki nézi ezt az adást, nagyon szívesen beszélgetünk emberekkel. Az, hogy fölveszünk valakit, az csak a folyamat legeleje. Andráséknál, pontosabban az Andráséknál foglalkoztatott kollégáink, és ennek az útnak az elején vannak. A mi célunk az, hogy
visszavezessük ezeket az embereket a hétköznapokba, a rendes munkavilágába, hogy tulajdonképpen nekem az lenne az álmom, hogyha egy idő után azt tudnánk mondani, hogy ez az ember nem megváltozott munkaképességű, hogyha itt mondjuk a szenvedélybetegségről beszélünk, hanem teljesen normális kollega, és a munka az egy fontos eszköz erre. Hogyha valaki dolgozik, akkor fontosnak érzi magát, közösségben érzi magát, és ez remélem te is meg tudod erősíteni, hogy ez egy nagyon pozitív löket, hogy egy drogfüggőség, egy alkoholfüggőség után, de akár beszélhetünk bármilyen más fogyatékosságról, ami lehet testi fogyatékosság is, az ember teljesnek érezze magát. Egy egészséges közösség tagjának érezze magát, és ehhez próbálunk mi segítséget nyújtani. Nem könnyű, de teljesen nyitottak vagyunk, és talán azt mondanám, hogy ettől is többek leszünk mi, mint cég. Igen, úgy tudnék fogalmazni egy picit még, hogy egyrészt vannak törvényi feltételeink, másrészt a lehetőségeink. Tehát mi úgy vagyunk kapcsolatban, hogy a fizetésüket az ICOR-tól kapják, és megpróbálunk maximálisan, amennyire tudunk részt venni a termelői munkában. A Caritashoz ők úgy kapcsolódnak, hogy részt vesznek közösségi, illetve alapvetően a nappali gondozásunkban. Nagyon röviden csak például egy pszichiátriai betegnél az a helyzet, hogy a közösségi gondozóink találkoznak velük például a pszichiátrián. Onnantól kezdve a közösségi kolléganők készítik fel rá, hogy alkalmasak legyenek ők például egy nappali ellátásra, abban a rendszerben élni, hogy reggel fölkelek, a társadalomban működök, bemegyek a munkahelyemre. És aztán a közösségi kolléganők jelzik azt, hogy XY már oda jutott, hogy szüksége is lenne a munkára, és alkalmas is erre a megterhelésre. És ez az a pont, ahol az ICOR belép és segédkezet nyújt, sajnos nem tudunk mindenkinek, tehát vannak törvényi feltételek, a komplex minősítésnek meg kell lenni, 40%-ot el kell érni, tehát vannak olyan dolgok, amik kötnek minket. Ha ez mind teljesül, akkor tudjuk gondozás keretén belül. A szenvedélybetegnél az izgalmasabb, hogy ott látványos fölépülések, látványos csodák lehetnek, meg látványos visszazuhanások is, de egy irányba tartunk. Ott azt tudom mondani, hogy tényleg valóságos lehetőség van rá, hogy visszatérjenek a társadalomba ugyanezekből a keretekből. Tehát a szenvedélybetegnek pont az egyik jele és mutatója, így is diagnosztizáljuk az alkoholizmust, hogy van-e probléma, hogy veszítette el munkahelyet, képes-e tartani a tisztálkodást, a napirendet, az emberi kapcsolatait. És egy utolsó dolog, a hosszú évekkel ezelőtt... Tényleg már csak erre van idő. Évekkel ezelőtt rájöttek, hogy az azonos sorsúak és betegségűek egymás között együtt vannak, ez a gyógyító, ez a csoportmunka. És ez a lényege a közösségformálásnak és a közösségben létnek, amit az Imre mondott, hogy ezért fontos, hogy a munkavilágában támogató közegben legyenek. Köszönöm. Nem csak munkahely vagyunk, hanem közösség. Közösség is, ahogyan kezdtük a beszélgetést, de azt hiszem, hogy ezekből a gondolatokból ez kiderült. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Mi is köszönjük. Kedves nézőink, a ma esti műsorban ennyi fért. Köszönöm, hogy velem tartottak. Viszontlátásra. A műsorvezetőt öltöztette Jean Store. Minden, ami divat.